Sziasztok srácok! Ez már itt Louisiana állam, azon belül New Orleans, ha kíváncsiak vagytok a városra, és ezekre a gyönyörű balkonokra, akkor tartsatok velünk ma is! Bad luck, bad day, what should I do? Bad luck, bad day, what should I do? Itt vagyunk jelenleg most a Bourbon Streeten, amely az egyik leghíresebb utcája New Orleansnak. Ugye New Orleans Louisianában található, mint korábban is említettem. Ez az egyik déli állama az Egyesült Államoknak, és rendkívül erős történelmi behatásokkal rendelkezik a franciáktól, a spanyoloktól, az afroamerikaiaktól és a kreoloktól is. Nézzétek meg, milyen gyönyörű, kovácsolt vas erkélyek találhatók itt a Bourbon Streeten. Ott mögöttem pedig az 1920-as években épült hatalmas nagy épületek vannak, azzal a fehér tetővel, illetve az aranytetővel. Azok voltak itt New Orleansban az első banképületek. Nagyon-nagyon fontos és híres pénzügyi negyede ez a városnak. És most itt a kamera túloldalán pedig sétálunk tovább a Bourbon Streeten, és megnézzük ezt a gyönyörű utcát. Ha azt hiszitek, hogy kultúrsok fog titeket érni itt a jazz fővárosában, akkor tévedtek, hiszen ahogy itt a Bourbon Streeten sétálunk, mindenfajta féle zenét hallani a diszkótól a rappig, kivétel jazzt. Körülbelül a Bourbon Street egyharmadánál járunk, és hallgassátok csak, ezt vártok, erre szomjazott a fülünk, hogy végre autentikus, élő jazzzenét halljunk. Hát ebben a kis udvarban itt végre megkapjuk ezt. Na, hogy tetszik eddig? Hú, nagyon tetszik. Ez a Bourbon Street, ez egy must-see. Ezt muszáj látnotok. Az 1710-es évek végén egy francia felfedező megalapította ezt a várost, és innen van ez a francia behatás. És még alig sétáltunk a városba, de már azt is észrevettük, hogy sok helyen két nyelven vannak kiírva a dolgok. I can't help but notice you coming down the street, smiling so dearly at everyone you meet. And I can't help but notice you throwing me a glance, a wink, telling me there's a chance. Amúgy a hőmérséklet az nem hideg, de az erős szél az hideggé teszi, úgyhogy ezért vagyunk ennyire felöltözve, és ahogy így sétálunk egyre beljebb, minden helyről jön ki a zene. Az utcán amúgy elég büdös van, csatornaszag van, meg minden, szóval nem a legtisztább város, így első benyomásunk ez, de hát haladjunk tovább. A francia és a spanyol uralom után 1803-ban New Orleans az Egyesült Államok része lett, megszűnt a polgárháború, a rabszolgaság, és New Orleans tovább virágzott. A 20. században kulturális központtá nőtte ki magát, és a jazzzene bölcsőjeként vált ismertté, és van egy híres fesztiválja, a Mardi Gras Fesztivál, ami egy hét múlva lesz, mindig húsvét előtt szokták tartani, és ilyenkor egy hatalmas nagy utcabál van, amikor beöltöznek az emberek, és szoktak dobálni az erkélyekről ilyen színes láncokat, amiket a nyakukba tesznek, és ezért lehet majd az később, hogy látni fogjátok a vágóképeken. Ez a tábla is a spanyol provinciáról árulkodik, például New Orleans a nevét második Philip Orleáni hercegről kapta, 14. Lajos unokaöccséről. Az új jelzővel kívánták azt kifejezni, hogy New Orleans az új világban, Amerikában van, és így akarták megkülönböztetni a Franciaországban lévő Orleánstól. Látjátok, ezért is van ilyen büdös, mert itt áll a víz, poshatszag van, és nem bír egyszerűen lefolyni, és nem csak víz van itt az utcán. It's for living. Let's see where the sun might lead. Let's see where the sun might lead. Ez a Fleur de Lis, ami egy liliomot ábrázol, ez is jelképezi New Orleans és Franciaország szoros kapcsolatát. És nézzétek csak, itt az erkélyek már ki vannak díszítve különböző színes
gömbökkel, díszekkel, és lógnak rajta azok a színes láncok, amiket itt a Bourbon Streeten és a környező utcákban felvonulókra le fognak dobálni. Hiszen a New Orleans-iak ugye így köszönik meg a fesztivál résztvevőinek a részvételt. Nézzétek csak, lehet menni lovaskocsival itt a belvárosban egy kört, itt előttünk pedig akik sétálnak már lilában, a Mardi Gras színeiben vannak felöltözködve. Itt vagyunk a belvárosnak a szélénél, és nézzétek csak, egy ilyen gátrendszer található itt, ennek ellenére a Katrina hurrikán letarolta a várost 2005-ben. Ez pedig itt már a Mississippi folyó, egy nagyon fontos kereskedelmi útvonal itt az Egyesült Államokban, és ez köti össze az északi államokat a déli államokkal, ezért is települt ide New Orleans ennek a partjára, hiszen ez egy nagyon fontos delta vidék itt. A folyó körülbelül 3600 km hosszú, és itt tömlik bele a Mexikói öbölbe. Nagyon sok francia nevű utca is van itt, mint például a Dumaine Street. Megérkeztünk a Café du Mondhoz, itt szolgálják fel New Orleans leghíresebb süteményét, a benyét. Ezt a süteményt úgy tudjátok elképzelni, mint egy töltelék nélküli fánkot, rengeteg porcukorral a tetején, és $4 kerül 3 darab ilyen sütemény. Tök őszintén annyira nem kívánjuk ezt a süteményt, de meg fogjuk kóstolni, csak hogy tényleg el tudjuk mondani, hogy milyen íze van. De onnan tudjuk, hogy rohadt édes lehet, mert itt az utcán, meg ott bent is az étteremben mindenki fogja, és így lesöpri róla a porcukrot. Gyertek, vegyük meg, mi külön az elviteles sorba fogunk beállni, hiszen lehet leülni is, és itt elfogyasztani, de mi majd útközben fogjuk nektek megmutatni. Csak Már ide kijöttem, már tiszta lettél. porcukor vagyok. Igen, jó, azért azt mondjuk el, hogy nem a legbizalomgerjesztőbb a hely, szóval nem tiszta, nem. De megkóstoljuk. Igen. De még a pénz is tiszta porcukor. Nem csoda, hogy 10 szalvétát kaptunk. Így kell. Jó meleg amúgy. Képviselőfánkot. Na, olyan íze van. Jó íze van, csak nagyon édes. Jó, jönnek a madarak. Itt festenek az utcán, szép festmények vannak kitéve, és most a templomkertbe fogunk bemenni. Ez itt már a Jackson Square, ahol láthatjátok a St. Louis katedrálist, ami az Egyesült Államok legöregebb római katolikus katedrálisa. Most itt vagyunk a James Parkban, a legöregebb katolikus templom szomszédságában, és ott a sarkon észrevettük, hogy élő jazzzene van. Gyertek, nézzük meg! Itt mindenhol jelen van a városban a jazz, végre, nem csak ilyen tuc-tuc zenék, és összejönnek itt az utcán, és zenélnek nekünk. Tök jó volt. Itt a belvárosban már nem is kell keresnünk az utcazenészeket, hiszen egy utcát jöttünk lejjebb, a Bourbon Street irányába, és itt a sarkon újra utcazenészekbe botlottunk, hát ezért fantasztikus New Orleans. Ez pedig itt a Preservation Hallnak a zárt kapuja, hiszen jelenleg szünetet tartanak, viszont
többször játszanak itt naponta az este és a délután folyamán is élő zenét. 1961-ben azzal az ötlettel alapították meg a Preservation Hall, hogy megőrizzék a tradicionális, jó minőségű New Orleans-i jazzzenét. Milyen régi házak, azt a mindenit! Ezek az igazi, tradicionális New Orleans-i házak. A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. Rengeteg helyen itt a belvárosban még ilyen tipikus New Orleans-i gázlámpák égnek, és nagyon jó hangulatot kölcsönöznek a belvárosnak. Megérkeztünk a Louis Armstrong Parkhoz. Louis Armstrong neve szorosan kapcsolódik New Orleanshoz, ugyanis 1901-ben itt született, és itt ismerkedett meg először a jazz zenével. A város legnagyobb része el van nagyon hanyagolva, többek között ez a park is. Nem foglalkoznak azzal, hogy tele van szeméttel, és rozsdásodnak a villanyoszlopok sajnos. So hard to find, these seem impossible to score. So I dream on. New Orleans temetői azért különlegesek és egyedülállóak az Egyesült Államokban, mert föld feletti sírokat és kriptákat építettek. Az alacsony területek és a magas talajvízszint miatt. Ezeket a halottak városainak is nevezik, és lenyűgöző látványt nyújtanak, mert tele vannak történelemmel, művészettel és építészettel. A leghíresebb sírok közé tartozik Mary Laveau sírja, aki egy voodoo papnő volt, és sírjára még most is ereklyéket helyeznek, hogy szerencsét hozzon az életben. Amúgy a voodoo egy afrikai vallás, amit a rabszolgák hoztak el ide, Észak-Amerika déli részére. Lényege a természet feletti erőkkel és a szellemvilággal való kapcsolat. Mindenki hallott már arról, hogy voodoo baba, na ezt az eszközt átokszóráshoz és mások feletti kontrollhoz szokták használni. Amúgy ezt a voodoo-t, meg ezt a voodoo babát már nagyon sok helyen láttuk itt kiírva, meg vannak üzletek is. Hát most értelmet nyert ez az egész, hogy miért. És aki szereti a Red Dead Redemption 2 játékot, annak ismerős lehet ez a város, mert itt játszódik. Saint Denis, az New Orleans, és ide szokták a lovakat erre a fejre kikötni. Nézd, ez a sárga, ez pedig a játékban a bank épülete. Találtunk most még egy kis aranyos helyet, ez a Café Benyé, ezt már az interneten is láttam. Ez egy tök jó, tiszta hely, ide fogunk most bemenni és megkóstolni a jambalayát, hiszen a bönyét már megkóstoltuk a tradicionális Café du Monde-nál, itt pedig most egy tradicionális New Orleans-i ételt fogunk megkóstolni. I kept on looking, but everyone's such a bore. And out of a sudden, you came. Ez a jambalaya itt az amerikai délen elterjedt, nagyon népszerű étel, leginkább New Orleans a jellemző. Ez egy ilyen csirkés, rizses étel, és ezt fogjuk most francia toszttal megkóstolni. Finom, picit van valamitől egy picit ilyen füstös íze, nagyon jó, szaftos. A kolbásztól van ilyen finom, füstös íze, nagyon jó. Én is megkóstoltam végül, amúgy nem volt rossz íze, úgyhogy szerintem megérte bejönni ide. Itt sétálunk a Mississippi partja irányába a Canal Streeten. Ez egy ilyen széles főútja New Orleansnak. Ott van szembe a Sazerac House, az egy innen származó alkoholos ital, és ott középen pedig jön a tipikus New Orleans-i villamos. Na, mit tudsz elmondani erről a helyről? Mi ez? Erről a helyről? Hát itt ebben az épületben egy ingyenes tárlatvezetés kíséretében, interaktív kiállítás kíséretében megismerhetitek a Sazerac koktélt, ami New Orleans-i, illetve a New Orleans-i szeszes italokat ismerhetitek meg közelebbről. Gyertek, menjünk be! Egy ingyenes túrán veszünk most részt, be kellett jelentkezni, és kaptunk ilyen karkötőt. A 3. emeletre fogunk fölmenni, és megismerjük a koktéloknak a történetét.
hallottátok-e, hogy 1852-ben már 859 kávéház működött itt New Orleansban, viszont most itt vagyunk a 3. emeleten a Sazerac House-ba, és itt meg lehet nézni, hogy hogyan is alakult ki a szeszes italoknak a kora. Ugye volt sárgaláz és malária itt New Orleansban is, és akkor terjedt el ez az apotekárium. És ahogy korábban már említettük, nem csak, hogy ingyenes ez a házlátogatás, hanem még ingyen koktélokat is lehet kóstolni, és közelebbről meg tudunk a történelmével a New Orleans-i italoknak ismerkedni. Ez a második koktélkóstolónk, ez a híres Sazerac koktél, amiben az ánist azt nagyon érezni, és van benne rye whisky. Ez kellemes, nagyon jó a whisky. Ugye eddig az apotekáriumról, illetve a whiskyről volt szó, most pedig leértünk a rumnak a szintjére, a 2. emeletre, és ezt fogjuk megnézni. A legalsó szinten, a földszinten be lehet jönni az üzlet mellett a desztillálóba is, és meg lehet nézni, hogy hogy készülnek ezek a finom italok. És a desztilláló üzemből kijövve, ez pedig az ajándékshop, és gyertek csak, milyen jó kis cuccok vannak itt. Van itt póló, pulóver, mellény, koktélos poharak, és koktélkeverő eszközök is. Itt vannak ezek a koktélkeverő dolgok, nekem ez tetszik, ez a bögre, ez a koktélos bögre a legjobban. Nézd csak, mi van ott! Gőzhajó. Úgy hívják? Igen. Igen, ott egy gőzhajó. Mert most ide lesétáltunk a Riverwalkhoz, ez a italos ház, ez nekem nagyon tetszett. Nézd, hogy szépítkezik. Látom, nagyon szép. Pont most köt ki a gőzhajó, nézd. Itt a gőzhajó, most köt ki, Creole Queen-nek hívják. Ez a bohóc szobor pedig már a Mardi Gras rendezvényre van ide kiállítva. Még mindig itt vagyunk a belvárosban, most jövünk a Riverwalktól felfele a downtown irányába, és rengeteg traktor közlekedik itt a belvárosban, készülnek a Mardi Grasra. Most pedig keresünk egy üzletet a vacsorához, és előbb majdnem elütöttek minket. Na, ide megyünk be vadászni a vacsorát. Ez egy nagyobb élelmiszer volt. I had been a wallflower for so long. Na, mai kihívás, hogy találjunk valami finom koktélt. Itt van az is, amit kóstoltunk ott fönn. Aha, itt vannak ezek. Ezekből volt megcsinálva. Ez egy ilyen bitter. Like a love song from the birds in the... Megvan a kaja, megvan a víz, vettünk friss avokádót, és visszatértünk, akkor szerintem vedd el ezt. Ezt? Aha. Hát ilyen még nem volt, hogy nem adták oda nekünk az alkoholt, mert hogy csak amerikai igazolványt fogadott el. De hogy miért? Hát ja, útlevél meg most pont nem volt nálunk, de jogosítvány meg más ID volt. Tehát igazából volt nálunk többfajta fényképes ID is, vagy igazolvány, magyarul szólva, de a fejébe vette, hogy ő neki az nem jó. Külfölditől csak passport. Ja. Rosszabb volt, mint egy reptér. Pedig eddig mindenhol elfogadták, mindenhol itt az országban, akárhol voltunk, csak itt nem. Búcsút is mondhatsz a koktélodnak. Hát majd veszünk máskor máshol. Most, hogy jól laktunk, besétálunk egy kicsit a városba, körülnézünk, megnézzük, hogy milyen ilyenkor a hangulat, és megmutatjuk nektek is. Bad luck, bad day, what should I do? Bad luck, bad day, what should I do? Jó nagy hangzavar van az utcán, és kosz. Igen, hát ezért néz így ki az egész város, mert az emberek nem a szemetesbe dobják a szemetet. Az a baj, még ha holnap el lenne takarítva, akkor nem lenne semmi gond, de nincs. Szóval, de
ez hozzá tartozik, viszont akkora hangzavar van, hogy nem értjük a saját szavunkat. Azért így az utcán, a Bourbon Street-en este végig sétálni, itt a LED-tábláknak a kíséretébe azért nagyon-nagyon hangulatos és nagyon jól néz ki. Itt benn is folyamatosan megy a jazz zene, az élő zene, ez nagyon fontos, és haladunk most tovább az utcán, és keresünk még élő előadásokat. Már jövünk egy ideje itt a Bourbon Street-en, a hangulat megvan, az nagyon jó. Viszont az a sok fura alak, aki itt van, be vannak valamizve, az annyira mondjuk nem tetszik, és nagyon sok a hajléktalan. Volt, aki kitett egy kempingasztalt, és akkor ott voodozott. Aztán most meg itt van ez a szobor, menjünk tovább. Nem akarjuk, hogy ránk hozzák az átkot, nézzétek csak. Így. A voodoo átkot. Egyetlen egy utcával jöttünk odébb a Bourbon Streetről, és nézzétek meg, csend, nyugalom, csak a szép kivilágított utcák vannak. Azt hiszem, így ezzel az esti sétával és a napközbeni sétával megkaptuk Nolától azt, amire mi igazán vágytunk. És most lehet igazán látni ezeket a gázlámpákat, hogy milyen szépek este. Ma reggelre még a nap is kisütött, elhagyjuk New Orleans-t. Itt vagyunk most a egyik történelmi városrészében, ahol tele van 19. századi házakkal, és ez a folyó is jelentős szerepet játszott a kereskedelemben. Amit vártunk New Orleans-tól, azt megkaptuk, a jazzt, a történelmi épületeket, amik mesélni tudnának. A város amúgy nem volt a legtisztább, de a zene ezt elfeledtette velünk. Most pedig akkor tovább indulunk, de azt a következő részben fogjátok látni. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!